Sziasztok! Ákos vagyok a TTBK Sporttól, ez pedig ismét a Foci EB felvezető podcast sorozatunk, és ahogy már megszokhattátok, itt van velünk Angliában élő labdarúgó elemzőnk, Szabolcs. Szia, Szabi! Sziasztok, szép jó napot kívánok mindenkinek! Ma egy igen komoly témával jövünk, a D csoport, ami egyesek szerint a halálcsoport becenevet kapja majd ezen a tornán, ugyanis itt kapott helyet Franciaország, Hollandia, Lengyelország és Ausztria. Hogy látod az esélyeket? Hát nem, nem jogtalanul kapta a halálcsoport címet ez a kvartett. Hát itt a holland, a francia és az osztrák csapat is kimagasló eredményekkel a közelmúltba visszatekintve érkezik. A lengyel válogatott ugye pótselejtező árán harcolta ki a kijutást, és tudjuk, hogy náluk Milik az utolsó pillanatokban lesérült, sőt itt legutolsó felkészülési meccsen Lewandowski is összeszedett valamit, Meg Swiderski, de erről majd még úgyhogy részletesen később. erről majd talán kicsit később. Viszont az osztrák-francia-holland hármas azért az egy közönségcsalogató hármas mindenféleképpen. Um, Még nem kell tippelned egyelőre a csoportok helyezettjeire, hogy nem. kit hanyadik helyre vársz, azt hagyjuk a videó végére. Amiről viszont szeretnék veled beszélni, az az, hogy ugye tudjuk, hogy a foci egy csapatjáték, te is játszottál igazolt szinten, én is sportoltam nagyon sok mindent, csapatsportokat, és hát ugye mi ölheti meg legjobban a csapatba az összhangot, az az, hogyha egy játékos valami miatt nagyon kilóg, mondjuk a természete miatt, vagy az egója miatt. Na már most van nekünk egy Mbappénk, aki eddig tök jól beleillett a francia válogatottba, VB-t nyertek vele, EB-t nyertek vele, viszont most ő szintet lépett múlt héten azzal, hogy eligazolt a Real Madridba, és a lehetséges aláírási pénzekkel, bónuszokkal és a személyéhez fűződő marketing jogokkal együtt tudni lehet, hogy körülbelül évi 100 millió eurót keres majd, ami brutális pénz, és Madridban is föl fogja borítani a fizetési sapkát, mert nyilvánvalóan a társai ennek a tizedét vagy a huszadát fogják ott keresni ő mellette, és nyilván így mindenki máshogy néz majd rá, meg mindenki tőle várja majd akkor, hogy elvégezze a piszkos munkát, ha már ennyi lóvét kap. Na most, vajon a válogatottra ez milyen hatással lesz? Nem fogja megölni szerinted az öltözői hangulatot, vagy a csapategységet? Én azt gondolom, hogy egy-egy ilyen kiugró szerződés, és akármi az egyetlen csapatnak sem tesz jót. Se klub szinten, se válogatott szinten. Öm, Láttuk Mbappét villogni a világbajnokságon, és Mester 3-ast rúgni többek között a döntőbe, viszont láttuk őt már halványan futballozni is a francia válogatottban. Ez a francia válogatott összegészében nézve, én azt gondolom, hogy jogosan említett a torna végső győztesei között, mint lehetséges csapat. Viszont az tény, hogy nem feltétlenül piszkálnám ki Mbappét személyesen, hogy az ő személye majd megdönti itt a keretnek a mentalitását, de Na csak érted, amikor van a csapatban egy ilyen játékosod, igen, de az szúrni fogja a többiek szemét, és azért itt, ha megnézzük a keretben, több Real Madrid játékos is van, Camavinga, Tchouaméni, Dembélé, aki a Barcelonát hagyta a Paris Saint-Germain kedvéért, azért ha ezek a játékosok azt látják, hogy ott van egy Mbappé, aki akit eleve háromszor nem tudsz annyit kihagyni, keres, tehát neki igen. mindig játszania kell, akkor is, ha rossz formában lesz. Kettő, ha már játszik, mindenki tőle várja majd folyamatosan a megváltást, mivel főleg, hogy csatáról beszélünk, mindenki azt akarja majd, hogy ő rúgjon gólt, sőt, valószínűleg ő is azt akarja majd, hogy ő rúgjon gólt, hogy ne basztathassák. Ezért nyilvánvalóan mindent el fog önzőzni, és az meg tudjuk, hogy hova vezet. Harmadrészt ott lesz a többiekben az, hogy bazd meg én is ugyanazt a munkát, már bocsánat, de ugyanazt a munkát végzem, mint a többiek, és én csak tized annyit, vagy huszad annyit kapok, mint a másik.
Nyilván, de mint a válogatott csapatkapitánya, nehéz lesz megkérdőjelezni a személyét ezen a tornán, én úgy gondolom, hogy ha jönni fognak az eredmények, isteníteni fogják, ha botladozni fog a francia válogatott, akkor viszont Akkor valószínű, szétszedik. hogy majd rajta csattan az ostor. Az biztos, mert azért ott vannak nagy egók a franciáknál. Úgyhogy Az, hogy a jövő idényben a Real Madridban mire lesz képes, az ugye egy más kérdés. Azt most jelenleg ugye nagyon nehéz megtippelni, hogy milyen szerepet fogod betölteni, de mint csapatkapitány a francia válogatott élén ezen az Európa-bajnokságon, szerintem náluk otthon a franciáknál mindenki azba bízik, hogy tornagyőztesen távoznak Németországból. Az én személyes véleményem az nem feltétlenül ez. szóval ettől még a franciák szerinted simán lehetnek Európa-bajnokok. Szerintem lehetnek. Ez a csapat erős, a csapatnak az erőssége mindenféleképpen megvan ahhoz, hogy megnyerjék ezt a kontinens viadalt, de mint mondtam is, az én személyes érzéseim azok nem a franciák malmára hajtják a vizet. Lépjünk tovább. Hollandiáról is fontos beszélni. Ők taktikailag valószínűleg mindhárom ellenfelüket jól ismerik, fel tudtak belőlük készülni, ugyanis mind a hármajukkal találkoztak az utóbbi 3 évben tétmérkőzésen. Volt, akivel ilyen-olyan VB-selejtezőn, EB-selejtezőn, volt, akivel a Nemzetek Ligájában, és azért nem sok csapat mondhatja ezt el magáról egy ilyen nagy torna előtt, hogy már megírta a tegnapi Blik, hogy mit fog a másik fél játszani. Mit gondolsz, ez a hollandoknak elég előny lesz ahhoz, hogy simán behúzzák a csoportot, vagy hogy ledominálják a többieket? Én azt gondolom, én nagyon imádom ezt a holland válogatottat. Mármint, hogy ez a keret, amit ők kiküldenek az Európa-bajnokságra, szerintem ez ilyen 10/9-esnek mondható. Talán kapusposzton lehetnek némi problémáik, ahol túl sok tapasztalattal rendelkező kapusuk úgy nagyon nincsen. Az nincsen. Viszont ha végigmegyünk a védelmen, a középpályán és a támadósoron, rengeteg tehetséges, nem túl koros, nem is túl fiatal, top formában levő, mondhatni világklasszist találunk, akár Depay, Gakpo, Xavi Simons, tényleg itt végig lehetne menni Van Dijk, Ake, az egész kereten gyakorlatilag. Én nagyon-nagyon szimpatizálom ezt a holland válogatottat, és ezért mondtam azt az előző pár percben, hogy én nem a francia válogatottnak adnám ezt az EB címet, hanem hogyha én most egy csapatra például tippelhetnék, hogy odaérhetne, mint Európa bajnok, akkor ezt a holland keretet, ha így végignézem, akkor azt mondanám, hogy igen, Hollandiának akár most kijöhet a lépés. Hát figyelj, és végül is sportelemzők vagyunk. Ha valahol tippelhetsz, az itt van, itt lehet tippelni, és fogunk is. De menjünk tovább, nézzük meg a lengyel keretet, amit már a felvezetőben említettél, hogy hát csatárposzton gondjaik lehetnek, ugyanis eleve a korábban nagyon sikeres szélső támadójuk Blaszcsikovszki az már visszavonult. Aki jelenleg viszont még a keretben van, Piontek, ő neki nem igazán ment az utóbbi években, 4 különböző klubban is megbukott, és nem találta a gólövő cipőjét. Aztán most a felkészülési meccsek alatt megsérült Milik, tegnap pedig le kellett vinni a pályáról Lewandowskit és Swiderskit is, tehát lassan kórházban van a félkezdő csapatba szánt támadósoruk. És akkor maradt egy 36 éves Grosickiük az egyik szélen. Mi lesz ebből így? Lesz itt Lengyelországnak offenze, vagy nem nagyon rúgnak ezek majd itt gólokat? Hát én nem várok semmit a lengyel válogatottól ezen az Európa-bajnokságon. Milik sérülése is egy nagy érvágás. Lewandowskit valószínű azért összerakják az EB-re, de azért őt a Barszába is láttuk már idén, hogy nem kimondottan ő volt
a meccsdöntő faktor egy-egy adott összecsapáson, belövöldözte a saját góljait, de nem rajta át vagy bukott egy meccs. Nem. Akkor ki fog állni? Eb, eb, Látsz itt Ebbe a olyan csoportba én nem vezéregyéniséget? látom Lengyelországot, hogy ki ellen fogja felvenni a versenyt. Tehát, hogy se a franciák ellen, se az előbb általam jól felvezetett Hollandia ellen se, meg, meg az osztrákok ellen se látom, hogy ez a holland keret hatalmasat alkotna. Te mit gondolsz? Ebbe a jelenlegi lengyel válogatottba ki lesz az, aki ez a három meccs közül akár az egyiket is eldönti? Nehéz, főleg, hogy tényleg ez a selejtezőn is kicsit össze-vissza játszottak, vagy nem a selejtezőn, a felkészülési időszakban. Volt olyan meccsük, ahol kifejezetten gyengék voltak, aztán utána meglepték az ukránokat, tegnap a törökök ellen megint gyengék voltak. Na, hullámzó nagyon a teljesítményük. Egy meccsen lehet, hogy kijön majd nekik a lépés, és valakit esetleg megfognak. Nézve a sorsolásukat, kivel is kezdenek? A hollandokkal, aztán Ausztria, franciákkal zárnak. Hát ha van egy kis szerencséjük, akkor a franciák mondjuk 6 ponttal jönnek a harmadik fordulóra, és nekik már kicsit mindegy lesz, lehet, hogy rotálnak, vagy ilyesmi. Azt el tudom képzelni, hogy esetleg ott egy meglepetést okoznak az utcsó körbe. Fognak egy X-et, vagy nem tudom, de sokat én sem várok tőlük, pláne ha Lewandowskinak olyan a sérülése, de ugye azt még nem tudjuk, hogy mennyit kell kihagynia, vagy mennyire gázos. Látsz olyan játékost ebbe a lengyel válogatottba, aki feljöhet mondjuk Lewandowski szintjére, és akár Én nem akarok senkit se kardot húzhat? nem akarok senkit se szétoltani, ránéztem erre a lengyel keretre, és majdnem elnevettem magam, úgyhogy in- inkább lépjünk is tovább, szerintem nem akarok senkiről rosszat mondani, de ez gyönge ide. Ez sajnos, sajnos Ehhez a csoporthoz én is gyöngének érzem ezt a lengyel válogatottat. Sajnos náluk is lassan kiöregszik az gyakorlatilag volt egy aranygenerációjuk, ami minden tornára sorba kijutott. Ide a nagy öregek itt lassan kiesnek, és úgy látom, hogy nincs annyira az új generációban náluk annyi nagy tehetség, mint korábban, ez pedig megbosszulja magát. Na és akkor ugorjunk a A szomszédunkra. sógorokra. Ausztria, Hát ugye figyelj, ebbe a csoportba a fogadó irodák szerint ők a második, harmadik hely körül várhatók. Elnézve a keretet, itt ezt tömve Bundesliga játékosokkal, nyilván ezt már megszokhattuk az osztrák válogatottól. Továbbra is Marko Arnautovic lesz valószínű az öreg Márkó. a csapat sztárja elő. Hát Alaba ugye nincs sérülés miatt, szinte Reálba is alig játszott meccset egyébként. Igen. Nem kaphatott volna meghívót reálisan erre a tornára. Hát ha azt Mit mondtuk a várunk, mit várunk lengyelekre, Ausztriától? Ha azt mondtuk a lengyelekre, hogy kevés náluk a fiatal tehetség, mert kiöregedőbe lévő a csapat gerince, ezt az osztrákokról is el lehet mondani, mert itt a csapat 80%-a olyan, aki lassan 8-10 éve itt koptatja a helyet a válogatottba, és nem nagyon adja át másnak. Mondjuk nincs is nagyon átadni másnak, mert például jött volna egy fiatalabb, a Kalajdzsics a támadósorba, de ő szegénynek szétment a térde, akkor a Lipcséből a slágert be lehetett volna építeni a középpályára, neki is szétment a térde, szóval, és akkor maradnak ugyanúgy a nagy öregek elől, a Zárnautovics, meg a Gregorics, meg a Weimann, ezek az a durva, én sem vagyok egy öreg ember, de ezek a palik már akkor is fociztak, amikor én elkezdtem a TTBK sporton tippeket adni, és Igen, és a középpálya is ugyanúgy néz ki, ugyanaz a Sabitzer, ugyanaz a Baumgartner, Baumgartner, igen, mindenki ugyanaz, amit 10 éve megszokhattunk. ugyanezek az emberek, a Grealish, a Leimer, Hova várott te ezt az osztrák osztrák válogatott. válogatottat Hát ebből a figyelj, csoportból? Szerinted a- tovább mennek, vagy majd itt vért izzadnak a lengyelekkel, és kiesnek közösen kézen fogva, vagy mit fognak ezek itt képviselni? nekem nagyon tetszik, amit taktikailag látok tőlük.
azért ne felejtsük el, hogy az a Ralf Rangnick az edző, aki elég jól letette már a névjegyét a Bundesligába is, aztán próbálkozott a Premier League-be, ott az Old Traffordon megbukott, de hát ott ki nem. Hát ott mindenki. De itt az osztrák válogatottnál megint megmutatta, hogy taktikailag egy zseni. Konkrétan tétmeccsen az elmúlt 2 évben egyetlen egy veresége van, az is Belgiumtól, 3-2-re, de láttam annó azt a meccset, jobbak voltak az osztrákok, csak pekjük volt a helyzet kihasználással, és ezen kívül, ha ezt a 2 évet nézzük, megverték az olaszokat, a svédeket, a németeket, a törököket, a szerbeket, és ezért ezek az országok tudnak focizni, most direkt csak azokat mondtam, akik kint vannak mind az EB-n is. Úgyhogy azért, ha ilyen csapatokat meg tudsz verni sorozatba úgy, hogy nagyon szinte még gólt se kapsz, akkor ott azért valami működik. Ö, Na jó, de gondolod, hogy ez az osztrák válogatott, amit most nézünk, figyelembe véve azt, hogy igen, valóban jó eredményeket értek el, és kvalifikáltak erre a tornára. Egyébként hozzáteszem, csoport másodikak lettek csak Belgium mögött, igen, de így is 9 pontot vertek a svédekre, ami az szép mindenféleképpen teljesítmény. tekintélyt parancsoló. Viszont itt Hollandia és Franciaországot kéne megverni, illetve Lengyelországot, akit most egy picit talán lehúztunk, de Igen. talán jogosan. Tehát, hogy ebből a 3 meccsből kéne tovább jutni. Ha most kéne mondanom valamit, Képesnek látod őket erre, vagy azt képesnek. mondanád, hogy Képesnek szerintem a nem? lengyeleket megverik, és a franciák ellen is kinézek belőlük legalább egy X-et. A Nemzetek Ligájába is tavaly előtt megfogták őket. Úgyhogy, meg amit az előbb a franciákról elmondtunk, hogy hát lehet, hogy náluk a csapat összhang nem fog működni ez az Mbappé jelenség miatt, na az az osztrákoknál pont működik. Ott A aztán, franciák nem voltak jók az elmúlt 2 világversenyen sem. Tehát se az elmúlt nem, Európa-bajnokságon, se az elmúlt világbajnokságon nem nem, hozták azt a szintet, hozzátéve, hogy a kereterősségük az brutális. Ezen a tornán is, meg az előzőeken is az volt. néhány napja a franciák Kanadával játszottak felkészülési meccset, fölrakták a gála kezdőt, és játszottak egy olyan büdös nagy 0-0-át, hogy kifolyt az ember szeme, hát kapura lövésük alig volt. Na most, ha erre képesek a franciák, hát ezt a kanadaiaktól sokkal erősebb osztrákok simán counterelni fogják, úgyhogy én kinézek az osztrákokból egy jó EB szereplést, legalább egy csoportból továbbjutás, de ha utána jó ellenfelet kapnak, úgy mondom a jót, hogy taktikailag számukra megfelelőt, akkor akár még messzebb is juthatnak. Talán lehet, hogy a torna egyik meglepetés csapata lesznek. Meglepsz, meglepsz ezzel a véleményed, de nem megyek ellened. Én azt gondolom, hogy Tudom, komoly. szerinted más lesz a torna meglepetés csapata, de erre majd később. Igen, én más tartok a torna meglepetés csapatának. Számomra Ausztria továbbjutása az miatt lenne meglepő, mert azért itt a holland-francia kettős az csúnyán erős ebbe a csoportba. Jogos. És ha itt ez a 2 meccs 2 vereséggel végződik, akkor hiába verik meg utána véletlen Lengyelországot, az nem biztos, hogy még elég lesz nekik a továbbjutáshoz. Igen, de nyilván ez már matek, és na menjünk egyelőre bele. Ha nem, menjünk bele akkor abba, hogy mondj akkor egy végleges csoportsorrendet, hogy szerinted a D-jelű kvartett hogy fog kinézni? Én azt gondolom, hogy Hollandia, Franciaország, Ausztria és Lengyelország. És ha tippet kellene adnom, sunnyogóba itt, Igen. akkor én arra fogadnék, hogy Lengyelország nem jut tovább ebbe a csoportból. Milyen szorzó van erre most? Vagy nem tudom, előtted van-e? 1,55 környékén láttam Uh-huh. Tipmix Pro-n, de többféle fogadási opció is van, például arra, hogy a holland-francia kettős jut tovább egyenesságon, arra is 1,4-ért lehet fogadni. Azt én is néztem, hogy ott be lehet Úgyhogy őket tippelni arra is, hogy ők lesznek az első, második egymás után igen, igen, közvetlen, igen. és arra azért elég komoly szansz van.
bárki tudja. Egy-két meglepetés eredmény azért Ez az én fölboríthatja itt a tippem. bulit. Szerintem ez a két csapat nem fog tudni versenybe lépni. Te mit gondolsz? Ö, Hogy fognak itt végezni? elmondtam szerintem. Én várok egy kis meglepetést Ausztriától, drukkolok a sógoroknak, a többit hamarosan meglátjuk. Köszönöm Szabolcs az együttműködést, a nézőknek vagy hallgatóknak pedig a figyelmet, és hamarosan megyünk tovább az E csoporttal. Sziasztok! Köszönjük, hogy hallgattatok minket. Sziasztok!